Csajokat adod el. Ajaj. Ez a tiéd? Ez a paksi vita, vagy nem tudom micsoda. Electronic Beats. Vice magazin, ezt a Márktól kaptunk születésnapon a jegyzetek. Ez a Dabi. Ezt odaadom valakinek. Mi legyen a plakát? Economist, Norvég Követség, ATV. Most múlik pontosan. Itt fog ülni. Szívre meg a konyha kézbe, talpam alatt sár és ingovár, azóta szüntelen, őt látom mindenhol. Meretten nézek a távolba, otthonom kőpokol, szilánkos mennyország. Gotta find a new baby. I got to find a new girl.